Szép napot kívánok azoknak, akik mostanában kapcsolódnak be a műsorba. Bozóki Andrással folytatjuk. Jó reggelt! Kívánok. Melyiket szerette jobban, a miniszter urat vagy a professzor urat? Hát ezt az urazást egyáltalán nem szeretem. Na jó, de hát azt mégsem lehet mondani, hogy professzorkám mi a helyzet. Tehát azért az sem megy. Nem beszél valahogy a diákoktól, meg elvárható eleve, hogy tisztelettel bánjanak a professzorukkal. Hát szerintem a tiszteletet az a egyéniség és a tudás kell, hogy megadja, nem feltétlenül a pozíció, de hát biztos én ebben szélsőséges álláspontot képviselek. Az, hogy a diákokkal milyen a viszonya, azt mennyire befolyásolja, hogy egy milyen korszakban volt miniszter? Tehát ugye a diákság nem kifejezetten a szoci szavazótábor jegyében. Semennyire nem befolyásolja, hiszen egyrészt nem is nagyon emlékeznek arra, hogy mi történt 5 évvel de ezelőtt. De tudják, nem? Nem tudom, lehet, hogy a fele tudja, a másik fele nem. Hát mondjuk tanítok ilyen 20-22 éveseket, akik mondjuk 5 évvel ezelőtt 16-17 évesek voltak. Ki emlékszik arra, hogy mikor ki miniszter volt? Igen. Mondjuk az a jogi karon azért elég sok miniszter volt, tehát ott ez nem számít olyan nagy truhánynak, hiszen ugye még Mádl Ferenc is ott tanítottak, mikor már miniszter volt, de még de nem volt elnök. Igazából engem persze ebben a dologban az érdekel ám, hogy mennyire befolyásolja őket az, hogy melyik kabinetnek volt a tagja. Tehát mennyire van az nyilvántartva a fejükben, hogy mondjuk a Gyurcsány kormány tagja volt. Szerintem az befolyásolja őket, amit mondok, és ez teljesen, ez egy egyetemi előadás, annak semmi köze se a mai napi, sem a tegnapi politikához. Tehát de ez végül is így van, jól? Hát abszolút, persze. És persze. Az egyetemistek politizálnak, vagy az látszik az egyetemistákon is, ami a felmérésekben, és akkor most már a politológust kérdezem, hogy az ifjúságot nem érdekli a politika? Hát alapvetően az a szavazó réteg, amelyik a legkevésbé megy el szavazni, ez továbbra is így van. Az nem ott kézzelfogható közöttük mozogva, hogy hát azért nehéz erre válaszolnom, mert csak másodállásban vagyok az ELTE-n, főállásban egy nemzetközi egyetemen tanítok, a Közép-Európai Egyetemen, ahol aztán az amerikai és a grúz diákok nem nagyon tudják, hogy ki kicsoda az egyetemen, tehát hogy milyen pozíciót töltök be, és a magyar belpolitikáról is csak úgy félfüllel hallottak harangozni valamit. De hogy a kérdésére válaszoljak, azt hiszem, hogy az a tendencia kirajzolódik, hogy a fiatal korosztály a Jobbik szimpatizánsa. És ez elég riasztó. Ez politológusként idegesíti? Hát próbálom megtalálni rá a magyarázatot. Tehát szakemberként vagy magánemberként idegesít több? Hogy... Mind a kettő. Tehát amíg a Jobbik ugye parlamenten kívüli utcai ellenzéki párt volt, addig értettem, hogy a fiatalok miért támogatják, mert hiszen ezt a fajta nemzeti romantikát egyedül ő képviselte Trianon, ellenességet, és így tovább nagyon határozottan, nagyon harcosan Magyar Szigettel, Árpád-sávos zászlókkal, és így tovább. De amióta a parlamentben vannak, és amióta a Fidesz is átfedésekkel ugye az ő ügyeit veszi elő, és nem különbözik mondjuk kultúrpolitikában olyan nagyon a Jobbik igényeitől, azóta nem értem, hogy miért kell kitartani emellett. Nyilván majd kell, hogy jöjjön egy új korosztály, amelyik a lázadást már éppen a Jobbik és a Fidesszel szemben találja meg. A fiatalok vannak annyira tudatosak a párt preferenciáikban, hogy úgy felmérik azt, hogy ki mellé állnak, mint ahogy mondjuk egy szakember ezt átlátja? Mert ugye ez nem, az is kellene, hogy ők lázadni szeretnek. Igen, és tehát az ideológiával nem foglalkoznak ők. Tehát amíg az MSZP volt a domináns párt, addig vele szemben volt trendi lázadni szerintem. Most azt várom, hogy a Fidesszel szemben lesz trendi valamilyen alternatívát képviselni, és ebből a szempontból veszélyes, hogy a Jobbik proforma ellenzéki párt, tehát továbbra is vonzó alternatíva lehet sokaknak, akik ebben a nemzeti romantikában utaznak. De itt mindenig az lesz kínálat bőségesen. Hát az látszik, hát az hogy, biztos, hogy Gyurcsány Ferenc pártot erővel alapít, vagy legalábbis most úgy tűnik, hogy szakad az MSZP. Hát úgy tűnik, hogy ugye a demokratikus ellenzékben lesz az MSZP, lesz egy Gyurcsány párt, lesz az LMP, és ha minden igaz, talán egy liberális párt is. Hát Fodor Gábor ezt lebegteti. Osztódással szaporodik az ellenzék, de én azt gondolom, hogy ezben a pillanatban 2011 őszén ennek most még itt van az ideje. Később ebből már baj lenne, hogyha ez 2013-ban kezdődne el.
De hát most kell kilépni a porondra annak, aki majd 2014-ben labdába szeretne. Nem korai, mert ugye ezt latolgatják, amennyire a liberálisokról lehet hallani, náluk is ez a fajta polémia zajlik, hogy most vagy egy év múlva, hogy mikor lehet nagyobb erővel, mikor lehet nagyobb rendelet. Mennyi idő kell egy pártokhoz, hogy beépüljön? Nem korai, mert a választási törvényt a Fidesz fogja megszabni, és valószínűleg úgy, hogy iszonyatosan nehéz legyen elindulni. És rengeteg kopogtató cédula kell majd, és az egész országot le kell tudni fedni. Ahhoz, hogy egy országos felépítettségű legyen egy párt, ahhoz legalább 2-3 év szükséges. Tehát az LMP elindult 2008-ban, 2009-ben volt egy európai választás, és 2010-ben bejutott, elég nagy szerencsével különben. Az egy csoda volt, hogy 2 évvel a megalakulás után. De a Jobbiknál ez 6 évig tartott. Viszont én azon gondolkozom, hogyha egy országosan lefedett pártnak kell lennie, egy pártnak, amelyik el akar indulni a választásokon, az rengeteg pénz kell. Az nem úgy megy, mint mondjuk az LMP esetében volt, ahol szintén nyilván sok pénz kellett. Pénz is kell, így van. De ott azért egy főváros központú gondolkodásmóddal el lehetett indulni. Meg kell 500 lelkes ember, akik azt mondják, hogy a kopogtató cédulát gyűjtöm, és támogatom a pártot, és ezeknek ugye el kell oszolniuk az ország területén. Tehát, hogyha van mondjuk minden megyében 10-20 nagyon lelkes ember, akkor azzal el lehet indulni. Azért, ha jól értem, nem sok esélyt ad az új pártoknak. Hát én szeretnék esélyt adni, illetve azt szeretném, hogy meg tudják magukat mutatni, és aztán 2013 végén el tudják dönteni, hogy most akkor együtt vagy külön. Tehát lehetséges, hogy több párt az több ellenzéki szavazót tud megszólítani, és többet vesz el a kormányoldaltól. És ha úgy ítélik meg majd akkor 2013-14 fordulóján, hogy külön-külön kevésre jutnak, csak arra jók, hogy elvegyék a Fidesztől, de ők maguk nem tudnak egyedül erőt mutatni, akkor még mindig nem késő összefogni. Karácsony Gergely gondolkodás mondja, erről szólt, ugye egy hát másik két csak hónap ezelőtt még a Jobbikot is berántotta ebbe a dologba. Én értettem a szándékát, én nem gondolom, hogy ő valóban antidemokrata erőkkel akarna tartósan szövetségre lépni. Ő azon gondolkodott, hogy lehet megmenteni a demokráciát. Hát kicsit ilyen kutyaharapást a szőrével. Hát a Jobbikkal együtt a demokráciáért harcolni, az egy hát bizarr gondolat. Ez nagyon-nagyon problémás, belátom, és nyilván a szavazóbázisok összeegyeztethetetlenek, tehát nem is lehet, de facto nem lehet megcsinálni. Szerintem ő úgy gondolkodott, hogy mi a jobb, hogy egy pártrendszer legyen a Fidesszel, vagy több pártrendszer a Jobbikkal, de én úgy látom, hogy 2014-ben legalábbis a közvéleménykutatási trendek azt mutatják, hogy egy erőteljes zuhanás indult el a Fidesznél, és az ellenzéknek akkor is van esélye, hogyha nem a Jobbikra szorul rá. A Fidesznél vagy Orbán Viktornál a zuhanás, mert ugye Orbán Viktor népszerűsége az tényleg mély ponton, a Fidesz viszont most is 2/3 szerezne. Eddig az volt, hogy az Orbán volt népszerűbb a Fidesznél, most Orbán ment lejjebb. Hát ez azt mutatja, hogy a Fidesz egykori szavazói, azok még nem találtak maguknak új pártot, de nem a biztos szavazóknál, hanem hogyha az egész országot nézzük, akkor ott már lényegesen nagyobb az elbizonytalanodás. Tehát arra számít, hogy Orbán Viktor népszerűtlenedése viszi magával lefelé a Fideszt is? Azt el tudom képzelni, de talán túl korai még ebből túlságosan messze menő következtetéseket levonni, hiszen ez egy nyárvégi, ősz elejé felmérés, lehet, hogy a minta az nyáron más, mint az őszi-tavaszi téli időszakban, mert nyáron sokan elutaznak. Ezek ilyen közvéleménykutatási, ilyen finomságok. Hát vannak itt frissek is. Más a minta. Ugye az tegnap előtt jelent meg, hogy hogy áll az MSZP és a Jobbik egymáshoz képest. És egészen meglepő módon vagy egál, vagy a Jobbik vezet az MSZP-vel szemben, ami ugye azt mutatja, hogy az a fajta populizmus, amit a Jobbik képvisel, az MSZP által próbálgatott szakszerűséggel szemben, az sokkal népszerűbb, és most ebben a nehéz gazdasági helyzetben jobban megszólítja az embereket. Ez hosszú távon is igaz lehet? Igen, mert a Fidesz is és a Jobbik is megpróbálja a nemzeti retorikát ötvözni egy ilyen antikapitalista, nyugatellenes propagandával, és szociálisan lecsúszott rétegek, azok mindig fogékonyak a nemzeti zászlókra és retorikára. Ezt egy darabig lehet csinálni, de ugye már Szabó Dezső is megmondta közel 100 évvel ezelőtt, hogy a himnuszt azért elég nehéz üres hassal énekelni, egy darabig lehet, de utána
az emberek azt mondják, hogy de kérem szépen, meg szeretnénk élni, nem csupán szép nagy magyarok szeretnénk lenni, hanem jólétben, méltósággal szeretnénk élni. Tehát azt gondolom, hogy a Jobbik megerősödése benne van a pakliban a Fidesz rovására, de ma már talán kijelenthető az, hogy amennyiben az MSZP le tudja tisztítani a viszonyait, és megalakul egy Gyurcsány párt, amelyik önmagában is viszonylagos erőt tud képviselni, ez a baloldalnak is esélyt ad, mert pont azért nem lett az MSZP erős, illetve a Gyurcsány sem, mert hiszen állandóan a belső bajokkal elfoglalt veszekedő pártképét mutatták magukról. Úgy gondolja, hogy külön erősebbek lennének? El tudom képzelni, hogyha végre nem arról szólnának a hírek, hogy mennyit veszekednek párton belül, hanem arról, hogy most van egy szociálliberális, meg egy klasszikus baloldali párt, az ketten együtt jóval több szavazót tudnának hozni. Azt észrevette, hogy az Orbán kormány kultúrával foglalkozó tagjai elkezdték az elmúlt 8 évezést, pedig az korábban náluk legalább nem volt jellemző. A 8 évezés az eléggé örökzöld az elmúlt másfél évben. De náluk ez nem volt annyira jellemző. Most már lehet hallani, hogy az, hogy a színházak milyen állapotban vannak, hogy az oktatás milyen állapotban van, az elmúlt 8 év eredménye. Hogy emlékszik vissza a saját miniszteri időszakára? Tényleg folyamatosan zuhant a kultúrára fordított összeg arányai? Tehát mindig nagy volt ennek a füstje, a lángja az kisebb. Az tény, hogy az a fajta jóléti rendszerváltásból eredő pénztömeg, ami 2002-2003-2004-ben még rendelkezésre állt a kultúrában is, az úgy 2005-ben, pont amikor miniszter voltam, akkor kellett szembesülnünk arról, hogy ennek a kánaánnak vége lesz előbb-utóbb. De, és ott éreztük azt, hogy bizonyos területeken már nem lehet a pénzt feneketlenül, vagy feneketlen tóba önteni, tehát mondjuk az operaháznál, vagy a színházaknál itt-ott-tam-ott, tehát egy felelősebb gazdálkodásra kell rátérni, de hogyha megnézzük a számokat, hát összehasonlíthatatlanul jobb helyzetben voltak a kulturális intézmények, még az én időmben is. Még az én időmben is, és azt hiszem, hogy igazából a 2008 őszi válság óta szignifikáns a csökkenés. 2005-2006-ban ez. Tehát amit mondjuk most mondanak a Fidesz kultúrpolitikusai ezzel kapcsolatban, az a számok szintjén egyszerűen nem állja meg a helyét. Az összes többi meg, amiről beszélgettünk, szinte a jóslás kategória, tehát egy politológus általában ezzel foglalkozik. Hát szeretnék az adatokból megpróbál előre látni. A tudomány ugye nem arra való, hogy megmondjuk, hogy mi lesz majd 10-20 év múlva, de hát ilyenkor, ilyen helyzetben az embert óhatatlanul arról kérdezik, hogy mi lesz, és nem arról, hogy mi volt. Ez így van, és ez így is marad valószínűleg. Igen. Köszönöm szépen, hogy eljött hozzánk.